Életem munkájára készülünk. Egy akkora tortát kell készíteni, amit én még nem láttam. 10 emeletes torta lesz majd a végeredmény. Közel 100 kiló lesz, mire elkészül. Elkezdtük tervezgetni ezt a tortát már októberben. Egy lakatossal kellett kezdenünk az egyeztetést. Tortának egy asztalt is kellett készítetni, amin majd begördítjük a tortaceremónián a pár elé. Rendhagyó módon én fogom felszeletelni, ilyen még nem volt. Úgyhogy... Ez egy hűtőkamrát is kellett bérelni az udvarba. Mennyasszonyi ruha csipke mintájával megegyező csipke minta van a tortán is. 230 és 240 centi között lesz, asztallal együtt. Külön fehér létrát is vettem hozzá. 4,5 hónapon keresztül folyamatosan szinte fejben ment ennek a tortának a tervezése, amikor utaztunk valahová. Közben is erről beszélgettünk, de én amíg a zuhany alatt is ezen agyaltam, hogy majd hogy kerül alá a terítő, hogy állnak össze a részletek. Mindig elmondtam, hogy ezt úgyis majd megoldjuk. Igen. 5:30 megyünk ki a helyszínre, és 6 órától kezdjük el összeépíteni. Ott jön a virágos, aki segít majd a virágdekorációt felhelyezni a tortára. Még egy mestercukrász jön, aki segít nekem. Délután kint voltunk a helyszínen. És lepróbáltuk. Zenére, ritmusra, leléptük, 27 lépést kell megtenni. Előtte egy keringőt nyomunk. Ha megvan a tortaceremónia, felvágtam a tortát, akkor pezsgő. Én vagyok az ideges utas, Ja. ő pedig a nyugodt sofőr, de ez pont így jó. Amikor vezetsz és jön egy bukkanó, akkor érzem, hogy nekem kell ezt tompítanom valahogy. Izgulok nagyon, hogy minden rendben legyen. Ez így nem lesz jó. Akkor vegyük ki még egyszer. Az asztal, arra fogjuk átemelni. 3, 2, 1. Szia Évi, itt vagyunk. Mi nagyon sokat dolgoztunk el együtt régen. Csak akkor leszek nyugodt, ha oda kitoljuk. Azért még 2 órát ki kell bekelni hozzá. Még 2 óra van a pezsgőjét. Nagyon izgulok, de így brutális a látvány, tehát így életemben nem láttam még ekkora tortát. Be kell tolni, ami 27 lépés, 30 másodperc körülbelül, úgyhogy azon a részén még izgulok nagyon, hogy ott is minden rendben legyen. Még jön a virágdísz, pont kész is leszünk. Köszönjük, hogy itt vagytok. Azért most, hogy így egészben látom feldíszítve, és áll, és gyönyörű, így most már jól érzem magam. Álmaimban pont ilyennek láttam. Mangó marakuja. Csokis keksz. Ez eper. Ez a nagy, ez csokoládé duó. Csapja ki a vállalat! Jó, ez volt a vicc része. Csoki duó, erdei gyümölcs, citromos túró, pisztáciamálna, vanília epervelővel. Az ember életében egyszer lát, de ezzel egyelőre még a cukrász is talán így van, aki készítette. Nem látják még, amit én itt